De pörgessetek rendesen! Várjál, semmi, hogy nem tudom, kitevőt, nem tudom, Forduljál, paddal! Pusztál! Na gyerünk! ez a három ne hallja. Mutasd a kamerába, mutasd a kamerába! Ötös emel. Máté emel. Kettes. Mutasd majd a kamerába! Az első padlóban egyébként dolgozunk. Kamerába! Na! Máté, mit találjuk? Hangot is! Csinálj, most nem tudja! Igen. Azt kell megkérni, Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when I'm down for you? Original American tobacco. This is funk again. Bob Marley. Thank you. Már csak bizonyosan. Na hát kérd meg a virág kezét! Máté, te kérd meg a virág kezét! Zsófi! Figyelj, legyen! Zsófi, nézd ide kérlek! Már 2 éve minden este csak rád gondolok. Mindig megmegállva. Azt mondjuk neki, hogy valamire eleségünk. Tök ilyesülök amúgy. Hozzá mi az? Ezt fogadd el tőlem úgy. Igazán rózsa, de bambusz. A gyökerei is szakadnak, de a lényeg. Kösz! Figyelj! Jó van! Hogy is Jó, ott kiemeljük! Jó játékot! Srácok, csönd már! Most már csak a 2-es nem volt? Már nem látja a 2-es. Csapok egy. Egy szívem van, azt neked adom. Kérlek, ne tölt össze. Ha kérdezni, én így akarom. Most és mindörökre. Kapa, szeretlek! Elfogadod tőle a komissziót. Köszi! Az üzletvacsár. Mindenki tettem, hogy alapozunk, fel kell készülni.
állandóan szem előtt lesz. Sokan sokféle képen követik figyelmel a tevékenységet. Figyelj, ők kapnak is azt. A vállalkozások mindig szem előtt van, mindenki figyel. Ebből sokat. Ebből jövő héten dolgozatok is. Dehogy nem ebből. Jövő héten dolgozatok is. Gazdasági ismeretből. Ki mondta? Én. Én vagyok a tanár. Ez ugye vagy? Mire annyit igazgatnál, de csak nekem... Csöngettek! Jó! Kurva anyát! Gyere ki! Nincs papír! Hol a papír? Papír! Itt van, öcsi! Köszi! Megcsináltam! Totti, mit csináltál? Totti!